Sziasztok, egy újabb utolsó videóban innen kezdem. Ugye láthatjátok, hogy töltöm be a powerbank, fényképezőt is feltöltött, és a telefont is töltve tudom tenni, és a szava kicsire szerintem bőven jó. Beadott blokkon, de szerintem felesleges lenne minden 4-es szava. Szóval könnyen beépítem tévépárt, tehát ezt nem tudom használni, és a műtő PC bestről az itt van, és van vele, és őszintén látom van tükör, sziasztok, és itt van azon Kobin. De sokatok könnyen nagy, de amihez kell, és egy éjszaka szerintem bőven elég, pedig az még van itt, de azért szerintem, és ott a bejáratsokat, hát még nem mutattam be egy függöny, sötétítő, ellát műzígyakat, ennyi. Elégítve egy kisebb ilyen éjszakény féleség. Szerintem ennyi, nem tudok többet mutatni. Úgyhogy köszönöm ezt a rövidke rögtőt megnéztétek, tudjátok, lehet lájkolni, kommentet lehet írni, lehet támadni a londontalmat is, akár mennyivel nem kötelező, és találkozom egy következő videóban. Lehetek jók, sziasztok!